Hello nézők! A múltkori Vaporwave-vel foglalkozó videónál páran jelezték, hogy szívesen látnának még hasonló zenével foglalkozó videókat, és hát én is szeretek ilyeneket készíteni, szóval megígértem, hogy lesz még ilyen. Ezúttal a megszokottal eltérően videójátékoktól mentesen, de üdvözlök mindenkit a Dungeon Synth világában. A Dungeon Synth a Vaporwave-hez hasonlóan egy új keletű internetes műfaj, ami szintén a 2010-es évek elején bukkant fel. Pontosabban nem is annyira új keletű ez, mint gondolnánk, hiszen a legelső megjelenése a 90-es évek elejére datálható, de mégiscsak az elmúlt évtizedben lett igazán népszerű, és korábban nem is így hívták, szóval kicsit bonyolult a helyzet, úgyhogy haladjunk szépen sorjában. Az elején szeretném leszögezni azonban, hogy a Dungeon Synth történetébe túlságosan mélyen vagy részletesen nem fogok belemenni, erről létezik egy közel 50 perces angol nyelvű összefoglaló, amit a műfaj iránt érdeklődőknek mindenképp ajánlok. Én a fontosabb dolgokat fogom kiemelni, a saját meglátásaimmal kiegészítve, illetve megpróbálom minél több példával illusztrálni mindezt. Mi is az a Dungeon Synth? Erre a kérdésre több igen találó válasz született az évek során. A Dungeon Synth az ősi kripták hangja, a Dungeons & Dragons és hasonló szerepjátékok során bejárt vidékek aláfestő zenéje, avagy olyan retro játékok zenéje, amelyek sosem léteztek, mégis nosztalgiával tekintünk vissza rájuk. A kevésbé költői megközelítés szerint pedig főleg szintetizátorral eljátszott középkori és vagy fantasy tematikájú és esztétikumú ambient zenék összessége. Maga az elnevezés igazából egy internetes gyűjtőfogalomként született meg, ami 2011 márciusában bukkant fel először Andrew Verna stílszerűen elnevezett Dungeon Synth blogjában. A régóta létező hasonló tematikájú, de gyakran eltérő műfajú zenék így kerültek egy kalap alá. A teljesség igénye nélkül a Dungeon Synth alá olyan műfajok sorolhatók, mint Dark Ambient, Medieval Ambient, Black Ambient, Folk Ambient, Fantasy Ambient, de egyes esetekben Dark Wave, Neoclassical, Neofolk és Atmospheric Black Metal is ide tartozhat. A Dungeon Synth gyökerei részben a black metalból eredeztethetőek. A korai 90-es évek skandináv black metal forradalma a botrányoktól is hangos volt, viszont az egész mellett szép csendben elkezdett kialakulni egy ezzel erős kontrasztban lévő nyugodtabb művészi vonal is. A Dungeon Synthre tekinthetünk úgy is, mint black metal albumokon olykor előforduló középkori hangzásvilágú intrók, outrók vagy interludok, csak épp teljes albumokon keresztül. A norvég Emperor nevű együttes basszusgitárosa Mortis fektette le a műfaj alapjait, miután a zenekarból kilépve szóló karrierbe kezdett. A black metal tematika és hangzásvilág mellett a német úgynevezett Kosmische Musikot és talán legjelesebb képviselőit a Tangerine Dream-et nevezte meg inspirációként. A Tangerine Dream a 60-as évek végén alakult meg, és szintetizátoron alapuló elektronikus, sokszor atmoszférikus zenét készítettek, amiben a nyilvánvalóan vidámabb hangzásvilág ellenére jól megfigyelhető a Dungeon Synthhez való hasonlóság. Ha már németek és Kosmische Musik, muszáj megemlítsek egy igen érdekes 5 részből álló művet, a Kosmische Läufer, azaz kozmikus futó pentalógia alcíme, a kelet-német olimpiai program titkos kozmikus zenéje 1972-től 83-ig. 5 részből áll, az olimpia 5 gyűrűjét szimbolizálva. Az egész mögött egy bizonyos Martin Zeichnete, egy kelet-német zeneszerző áll, aki a német filmipar hangtechnikusaként dolgozott, és nem mellesleg szenvedélyes futó is volt. A nyugatnémet rádióállomásokon hallott krautrock és Kosmische Musik zenéket hallva arra jutott, hogy azok repetitív, ritmikus és hipnotikus művoltuk segítség lehet a hosszú távfutók edzése során. Legalábbis ez az úgymond mítosz, és bár nem bizonyított, sokan úgy gondolják, hogy az egész történet kitaláció, és maga Martin Zeichnete is egy fiktív személy, pontosabban egy bizonyos Drew McFadden áll a projekt mögött, aki a Skót The Magnificence nevű elektropostpunk együttes egyik tagja.
A Drew és Psychnete szavak jelentése ugyanúgy rajzolt, lehet, hogy véletlen egybeesés, lehet, hogy nem. A lényeg, hogy mind az 5 lemez nagyon kellemes, akit érdekel milyen ez a Cosmic Music, az hallgasson bele, inkább a Dungeon Synthhez áll ez közel, mint sem a Vaporwave-hez, épp ezért került ide és nem a múltkori videóba. Na de elkalandoztam, vissza a fő témához. Mortis mellett még 2 személy munkásságát sorolnám a Dungeon Synth kezdeti történetéhez. Az egyik Jim Kirkwood, aki már a 90-es évek elején készített fantasy tematikájú elektronikus zenéket, viszont ez inkább az elektronikához állt közel, mint sem a Dungeon Synthhez. A másik pedig a talán mindenki által ismert Burzum, azaz Varg Vikernes 2 albuma, amelyet a börtönben készített el. A korábbi black metal műfajtól eltérve ezeken az albumokon kizárólag szintetizátort lehet hallani, amit egy hétköznapi szalagos felvevővel rögzített, ugyanis csak ezeket engedélyezték számára a börtönben. Ez ékes bizonyítéka annak, hogy ezen a 2 eszközön és persze zenei tudáson kívül effektíven nem kell más a Dungeon Synthhez. A 90-es évek közepére ez a black metalból kiváló instrumentális vonal egyre népszerűbb lett, ami újabb művészeket és alkotásokat eredményezett. Ilyen például a Satyricon zenekarból Sigmund von Graven, aki 1996-ban egy egyszeri kitekintést tett a Dungeon Synth felé a Fjelltronen című albumával. Ekkortájt alakult meg a szintén nagybecsben tartott Depressive Silence, és a Forgotten Pathways is ekkor tette le névjegyét a Shrouded in Mystery albummal. A névben valamelyes hasonló, de szintén említésre méltó Secret Stairways pedig a 90-es évek második felében kezdett alkotni. Itt még a tematika mellett a black metalos arcfestés és ruházat is sok esetben egy az egyben megmaradt Dungeon Synth művészek körében is. A 90-es években született albumokba a későbbiekben régi vonalas, azaz old school Dungeon Synthként kezdtek referálni. A korai Dungeon Synth zenékre is jellemző volt a recsegésekkel, sercegéssel teli, olykor kifejezetten gyenge hangminőség, amelyekhez esetenként a billentyűk elütése is társult.
Az ezredforduló utáni első évtized a Dungeon Synth hanyatlását, pontosabban hibernációját hozta el. Az érdeklődés látszólag hamar elveszett az igencsak fiatal műfaj iránt. 2011-ben aztán létrejött a már említett Dungeon Synth blog, megszületett a terminus, ami alá elkezdték összegyűjteni az elmúlt 2 évtized releváns alkotásait. A blog egyik rendkívül aktív tagja volt az a francia fiatalember, aki 2012-ben Erang néven robbant be a Tom One albumával. Erang vált az eszményi Dungeoneerré, egy személyben testesítette meg azt, amit manapság jelent a Dungeon Synth, az old school hangzásvilág, a retro szerepjátékok iránt érzett nosztalgia, és egy saját maga által kitalált világ, amelyre építi és amelyben úgymond játszódnak a szerzeményei. A zenei albumok mellett többek között például a sample csomagokat is készített, hogy más is könnyen kísérletezhessen Dungeon Synth készítésével. Nem véletlen hát, hogy törekvései miatt Erangot tartják a műfaj újjászületésének legnagyobb úttörőjének, bár hiba lenne említés nélkül elmenni Lord Lovidicus mellett, aki 2009-ben kezdte munkásságát, és személyes véleményem szerint ő az egyik legmesteribb Dungeon Synth művész. ...2012 óta a Dungeon Synth nem csak reneszánszát éli, hanem erősebb és népszerűbb, mint valaha. Akárcsak a Vaporwave esetében a Macintosh Plus albuma, itt is vannak klasszikus alapvetésnek számító művek. Ilyen a Hedge Wizard 2014-es albuma, a More True Than Time Thought, illetve az Austral Windkaldirtól a 2015-ös Enchantments of Old Lore. Ez a két példa nagyon jól szemlélteti az új hullámos Dungeon Synth sokoldalúságát. Míg az Enchantments of Old Lore teljesen modern hangzásvilágú, sokszor átbillenve a szintiszta ambientbe, addig a Hedge Wizard albuma egyfajta tisztelgés az old school felé. Nyersebb hangzás, hangsúlyosabb ritmus szekció, és a régi albumokon jelenlévő zaj és sercegés szintén jelen van, amit vélhetően szándékosan lett rekreálva. Az igazsághoz hozzátartozik, hogy a mai Dungeon Synth szintér egy része szándékosan nem szakít a korábbi hagyományokkal. Új hullámos előadók is gyakran black metalos maskarákban és arcfestéssel pózolnak, illetve egyes kiadók például kizárólag fizikai formában, CD-n, bakeliten és főleg kazettákon adják ki a műveket, így egyszerre tisztelegve a régi idők csináld magad, a nappaliban vettem fel az egészet egy magnóval hagyományai előtt, illetve tüntetve a mainstream fogyasztói társadalom ellen. Ehhez nem fűznék kommentárt, annyi biztos, hogy szerencsénkre minden Dungeon Synth megjelenés elérhető online is. Ez a reneszánsz egyébként nem csak vadi új előadókat jelentett, jó pár a 90-es évek elején rögzített és azóta fiókban lapuló felvétel és album került napvilágra, néhány klasszikus újra mastereltek, vagy itt van például a Burzum is, aki a börtönből való 2009-es szabadulása után visszatért ugyan a black metalhoz, de az utolsó 3 2013-ban, 2014-ben és 2020-ban megjelent albumaiban ismét Dungeon Synth hallható. Az újjászületés legtragikusabb esete a Secret Stairways mögött álló Matthew P. Davis 2011-es öngyilkossága. A műfaj alig egy évvel későbbi és mai napig tartó aranykorát az egyik meghatározó ikon sajnos nem érte már meg. Akárcsak a Vaporwave esetében szintén létezik Dungeon Synth esztétikum. Az albumborítók jelentős része természetesen fekete-fehérben vagy legalábbis monokromban tündököl, de vannak kifejezetten színes és úgymond eseménydús borítók is. Rengeteg kézzel rajzolt vagy festett borító létezik, amelyen régi kastélyok, romok, erdők, hegyvidékek, vagy épp különböző valós középkori freskók, festmények, fantasy karakterek vagy csaták láthatóak. Szerencsére csak nagyon ritka esetekben találhatunk bizarr dolgokat Dungeon Synth albumborítókon. Ez a szöveg remélem, hogy csak paródia, de ez a mókus mit keres itt? Na de a háttértörténetről és esztétikumról ennyit, a következőkben szeretnék nektek mutatni néhány jellemző, említésre érdemes vagy épp kifejezetten érdekes szerzeményt, aztán rátérünk a kisebb alműfajokra is.
Amit kifejezetten tudok ajánlani mindenkinek elsőre, az például a Lord Lovidicus féle Book of Lore 2 része, illetve egyéb albumai is. Önmagukhoz képest mindegyik változatos, a szintiken kívül sok ritmus és másféle hangszereket is hallani, és kellőképp hosszú mindegyik. Új hullámosok közül kiváló még a Sequestered Keep, neki is jó sok albuma van, ráadásul az újabbak már jóval vidámabb hangvételűek. Old School terén a korábban említett klasszikusok mellett tudom ajánlani például a Lamentation, a Tilda Bargains Schögene és az Old Sorcery albumait. Az új hullámos Dungeon Synth úgymond szelidebb, ambientesebb és atmoszférikusabb vonalán is rengeteg kellemes szerzemény létezik. Ide tartozik a Windkaldir Ambient One albuma, amelyen a Fortress of Imprisonment található. Ez a személyes kedvencem, számomra ez a világ leggyönyörűbb Dungeon Synth szerzeménye. Ha már kedvenceknél és atmoszférikus hangzásvilágnál vagyunk, muszáj beszélnem egy előadóról, aki véleményem szerint minimum egy emberfeletti képességekkel rendelkező, egyszerűen fogalmazva nem evilági lény, legalábbis a zenéjét figyelembe véve. Ez a személy Per Boström, egy svéd zenész, aki leginkább a Kammarheit nevű Dark Ambient projekt által ismert, viszont van egy kvázi Dungeon Synth projektje is, Eindulmedir néven, ahol is eddig 3 albumot adott ki. Az időrendben középső The Winter Scriptures-ről nem akarok különösebben beszélni, ellenben a legutóbbi 2023-as és a 2019-es debütalbuma a mocskos életbe, hogyha hallottatok még földön túli zenét. Ez a 2 album önmagában megérne egy külön videót. Szóval ez a 2019-es The Lunar Lexicon és a 2023-as Starlore.
Nézzétek meg ezt a két borítót, amit itt láttok, az maga a zene. Az egész külön-külön és egyben is azt a hangulatot adja át, mintha teljesen egyedül elszigetelten lennél egy Ódon kastély hatalmas könyvtárában, egy kandalom mellett ülsz és az ősi lexikonokat olvasgatva szép lassan álomba merülsz. Ennél jobban nem tudom leírni, ezt meg kell hallgatni. Abszolút minimalista és hipnotikus az egész, és nem tudom, hogy mennyi pszichológia vagy neurotudomány áll a dalok mögött, hogy mennyire tudatos az adott hangok és frekvenciák használata, de esküszöm nektek, ez az album akármikor képes elaltatni, és ezt mindenféle túlzás nélkül állítom. A 2023-as Star-Lore pedig egyfajta Lunar Lexicon 2.0, ahogyan a borítón látható képi már az épületen kívüli tájat mutatja, a hangzásvilág egy része is kívülre került, úgymond. Ahogy az ezüstös hófehér tájra szép lassan rátelepszik az este, úgy merül álomba az előző album kimondatlan főszereplője, a remete, csak úgy, mint én. Lassan 33 év alatt ilyen hatással még nem volt rám teljes zenei album, lehetséges, hogy 10 évvel korábban nem értékeltem volna még ezt, de a mai őrült és rohanó világban ez egy felbecsülhetetlen kincs. Amikor szabad napom van és alhatok tovább, sokszor azt csinálom, hogy rögtön mikor legelőször feléledek, félálomban berakom loopon mindkét albumot, és oda teszem magam mellé a telefont, és így visszaalszok 2-3 órát. Valahol félúton és félálomban hallom még a zenét, és valami brutálisan jó ez a plusz 2-3 óra alvás, leírhatatlan. Aki nehezen alszik el, tegyen ezekkel egy próbát, nekem több mint bevált. Ha pedig esetleg kérdeznétek, hogy milyen nemzetiségűek készítenek Dungeon Synth zenét, nos, Amerikát leszámítva német, orosz vagy francia előadókkal találkoztam legtöbbször, elvétve vannak olyan egzotikusabb helyekről származó művek, mint például Litvánia. A Veidas nevű formáció érdekes, atmoszférikus, helyenként kifejezetten pogány ambient felé húzó albumokat készít. Vagy itt van például az osztrák Die Verbannten Kinder Evas, azaz Éva kitagadott gyermekei, akik Darkwave-ben utaznak, szerencsére angol nyelven.
A legmeglepőbb nemzetiséggel eddig a Floral of Forever Ad Infinitum című demoalbumánál találkoztam. Ezek a srácok a Borneo szigetén található Brunei nevű országban éltek. Lehet bennem van a hiba, de a távol-keleten nem számítottam old school dungeon szintre. Ahogy az lenni szokott, természetesen mi magyarok sem maradtunk ki a sorból. Itt van például a Hunok nevű formáció, 2 tagja Winterheart és Gábor. Rajtuk kívül még az alapból szintén black metalban utazó Marble Bognak is léteznek dungeon szint albumai. Az alműfajok előtt még 2 érdekesség, az egyik az orosz Utred Tribute albumai, ezeken mindenféle ismert dalok dungeon szint változatai hallhatóak, van itt például Iron Maiden, Scooter-féle How Much Is The Fish, Toto Africa, Holy Diver, vagy épp a Diablo 1 vagy Heroes 3 egy ismert szerzeménye. És végül nem mehetek el szó nélkül a Chaucerian Myth The Canterbury Tales mellett, ugyanis ez egy gigászi album. A Canterbury Tales egy 14. századi gyűjtemény, amely 24 kisebb történetet foglal magában. Az albumon ennek megfelelően 24 plusz 1 szerzemény található, és az egész mű hossza összesen 3,5 óra. Na de jöjjön talán a legizgalmasabb része a videónak, a különböző kisebb alműfajok és stílusok. Ahogy a Vaporwave esetében dungeon szint körökben is rengeteg stílus és mikroműfaj jelent meg az évek során. Természetesen nem fogok mindegyikről beszélni, szerintem léteznek még számomra is ismeretlen kilengései a műfajnak, de összegyűjtöttem a szerintem legérdekesebbeket. Több alműfaj valójában tényleg csak egyfajta stílus, amit sokszor az album tematikája határoz meg és különít el a többitől, illetve az utóbbi évek során kialakultak úgymond mém alműfajok is, de ezekről később.
Ahogy a nevéből kitalálhatjátok, a fantasy színben az eredeti Dungeon szín elképzelésekben szereplő Odon kastélyok és elhagyatott romok helyett különböző fantasy tájak, szereplők és történetek elevednek meg zenés formátumban. Ezekre jellemző, hogy szintetizátor mellett szerepelnek középkori hangszerek is, legtöbbször ezek el is nyomják az alapszintiket, az egész kompozíció jóval mozgalmasabb és általában vidámabb is. Gyakran feltüntetik, hogy az adott albumot melyik ismert fantasy univerzum ihlette, így például létezik Tolkien, Elder Scrolls, Dark Souls, The Witcher vagy épp Warcraft univerzumban játszódó album. Érdekesek például a Corvus Nebulus albumai, amelyet az 1994-es Ravenloft Strahd Possession című szerepjáték ihletett. A készítő elég nagy rajongó lehet, a borítón nem csak a címadó karakterének skillpontjai szerepelnek, hanem külön-külön dalonként levezetve és képpel illusztrálva, hogy épp mi történik benne. Which way to the nearest town? With the first traffic I've encountered that hasn't tried to attack me. Ah, Giorgio, greetings! There are a few places in Ravenloft our Bardo caravans haven't seen. That's true enough. We're traders, entertainers, and escorts to the realm.
Dilemmáztam, hogy pontosan hova is soroljam be a következő zenéket, de végül egy kalap alá vontam mind a hármat. Lényegében ezek olyan műfajok, amelyekben minimális a klasszikus dungeon szint hangzás, a hangsúly a középkori, vagy a neoclassical esetében a nagy zenekari hangszereken van. Ezek azok a zenék, amelyekhez hasonlókat hallottunk a modernkori szerepjátékokban, vagy megfordítva a dolgot, amelyek simán elmennének bármelyik modernkori szerepjáték soundtrackjeként.
Mint korábban említettem, a Dungeon Synth körökben kialakultak olyan műfajok és stílusok, amelyek finoman szólva is komikusak, nehéz őket komolyan venni. Ennek ellenére hiszitek vagy sem, az egyik legnépszerűbb alműfaj, és az én kedvenc alműfajom is a mém kategóriába tartozik. Dinosaurus Synth. Egy talán nem is teljesen komolyan vett műfajként indult el, mára pedig az egyik legnagyobb népszerűségnek örvendő mém. A Dino Synth őskori tájakat és hangos döngő léptekkel járkáló dinoszauruszokat tár elénk, az egésznek van egy hihetetlenül sajátos és erőteljes hangulata. Az abszolút klasszikus Dino Synth album a Diplodocus Slow and Heavy-e, amit érdemes a B-side albummal együtt hallgatni, ezen felül nagyon kellemes még az Archosaur, Pteranodon, Thagomizer, Synthosaurus, vagy az ambientesebb vonal kedvelőinek a Paleovolve vagy a Sea Cloud albumai. Igen, őskori lajhár synth. A Dungeon Synth és a chiptune szerelem gyereke a Dungeon Chip, vagy Goblin Synth, ami kifejezetten a retro szerepjátékok zenét idézi fel. Nem mindegyik kellemes a fülnek, de az kétségtelen, hogy hihetetlen autentikus nosztalgiát képesek okozni.
Az én személyes kedvenc main műfajom a comfy, azaz kényelmes szint. Ezek annyira kis aranyos zenék, nem lehet nem szeretni őket. Kellemes, nyugalmat árasztó, vidám, wholesome zene, amely elfeledteti a világ gondjait és újra gyermekien boldognak érezheti magát az ember. Nem meglepő tehát, hogy a tematika is ehhez hasonlóan gyermeteg. Sok esetben, mintha egy gyermekmese soundtrackjét hallanánk, vagy a legismertebb előadó Grandma's Cottage, akinek az albumain keresztül visszarepülhetünk gyerekkorunkba, amikor a nagyszülőknél töltöttük a hétvégét. A végére pedig jöjjön a legbizarrabb tematikájú album, amit találtam, Forklift Operator, Warehouse No. 1. Nem merem targonca szintnek hívni, állítólag a Shenmue nevű játék targoncás része ihlette ezt az albumot. Nos, ez az erősen ázsiai fűszerezésű mű nem is annyira dungeon szint, helyenként átcsap konkrétan vaporwave-be lassan, úgyhogy mondhatni be is zárult a kör. Legalábbis én ezt hittem. Nos, még a Chornaya Metka Soundtrack CD-n találkoztam először az Uretsaki Dogi nevű orosz formációval, akik, nos, black metal hip-hopot játszanak.
Szóval tudtam róla, hogy vannak ilyen nagyon bizarr crossoverek, ennek ellenére teljesen ledöbbentett, hogy létezik a dungeon szinten is hasonló vadhajtása, ez a dungeon rap. Tudom, hogy mit gondoltok, de ez helyenként igencsak zseniális, akár rap nélkül már csak a pörgősebb dobok is sokat dobnak az egészen. Nos, hát ez volt a Dungeon Synth műfaj, legalábbis amennyire én ismerem. Nem tudom, hogy ez vagy a Vaporwave szerteágazó be, de számomra mindenképp izgalmas utazás volt felfedezni ezt a műfajt is. Őszinte leszek, nem tudom miért fogott meg ennyire ez a legtöbbeknek nehezen emészhető műfaj, de sikerült elvarázsolnia. Van valami ezekben a nosztalgikus, szintetizált hangokban, ami megmozgat valamit bennem, de ahogy azt láthattátok, abszolút nem vagyok egyedül ezzel az érzéssel. Szerencsére a YouTube-on rengeteg Dungeon Synth fellelhető, igencsak rendezett formában. A legfőbb csatorna a Dungeon Synth Archives, ahol a legfontosabb megjelenések mindig megtalálhatóak, és heti jelleggel kerülnek fel újabbak is. A kevésbé ismert Dungeon Synth, Dungeon Chip és számomra kevésbé élvezhető Dungeon Noise gyűjtőhelye a Dungeon Noise Cavern csatorna. A ConfiSynth kedvelőinek jó hír, hogy 2020 óta létezik már ConfiSynth Archives is, illetve az In the Woods szokott még érdekes szintalbumokat is feltölteni. Én nagyon remélem, hogy sikerült ezt a zenei műfajt kellőképp érdekesen bemutatnom. Az eredeti célom az volt, hogy az archívum összes albumát meghallgatom és csak utána készítem el a videót. Gondolhatjátok, hogy tervezem egy ideje dolgot, hogyha a feltöltések egyharmadát sikerült már meghallgatnom és kiválogatnom a releváns albumokat, de ha így folytatom, maximum év vége felé lett volna ebből az egészből valami, így legalább nektek is és nekem is marad bőven felfedezni való. Persze tisztában vagyok vele, hogy ez egy nagyon-nagyon réteg műfaj, nem feltétlen tudja az ember elsőre értékelni, vagy kellőképp átérezni ezt az első ránézésre egyszerű és néha egyenesen zavaró zenét, de ha sikerül, akkor egy új és izgalmas világba kerülhettek, ha más nem, kiváló háttérzene, miközben vovoztok vagy Skyrim-eztek.